drogmentes világ, meg tudjuk csinálni. Ezzel a jelszóval ülésezett 1998-ban New Yorkban az ENSZ általános közgyűlése, ahol elfogadtak egy olyan cselekvési tervet, ami 10 év alatt jelentősen csökkentette, vagy megszüntette volna az illegális szerek kereskedelmét és fogyasztását a világon. A látványos kudarc ellenére ezt a cselekvési tervet azóta kétszer is meghosszabbították. A világ számos politikai vezetője hisz abban, hogy büntetéssel és erőszakkal egyszer s mindenkorra meg tudunk szabadulni a drogoktól. Történelem azonban más tanít nekünk. Ebben a videóban 5 okkal támasztjuk alá azt, hogy a drogellenes háború nem egyszerűen teljes kudarc, de káros is az egész emberiség számára. Először is, a drogellenes háború nem működik. A becslések szerint évente több mint 100 milliárd dollárt költenek az államok a drogkereskedők és fogyasztók üldözésére, azonban az elmúlt évtizedekben a drogok kínálata és kereslete nem csökkent, hanem inkább nőtt. A London School of Economics szakértői munkacsoportjának tagjai ezt azzal magyarázták, hogy a világon állandó a kereslet a drogok iránt, így minél keményebben próbáljuk meg elfolytani a drogok kínálatát, csak annál csábítóbbá tesszük azt a drogkereskedők számára. Másodszor a drogellenes háború egy hatalmas fekete piacot teremtett. Az ENSZ ennek az éves bevételét több mint 300 milliárd dollárról becsli. Ez bűnszervezeteket gazdagít és hozzájárul az erőszakhoz számos országban. Mexikóban, ahol a kormány 2006-ban háborút hirdetett a drogkartelek ellen, több 10 000 ártatlan ember halt meg a harcokban, de a drogkereskedelmet nem sikerült visszaszorítani. Közép-Amerikában, ahol az emberölések számaránya a világon a legmagasabb, az illegális drogkereskedelem a fő mozgatórugó az erőszakos bűncselekmények mögött. Az illegális drogkereskedelemből származó bevételeket a nagy bankok mossák fehérre, ezáltal növelik az inflációt és gyengítik a nemzetgazdaságot. Harmadszor az illegális drogok termelése a szegény országokban aláássa a fejlődést és polgárháborúk fenntartásához járul hozzá. Például Afganisztánban és Myanmarban az illegális ópium termelése jelenti a terroristák, a hadurak és a szeparatista csoportok főbevételi forrásait. Dél-Amerikában, az Andok vidékén az illegális kokain termeléséből nem csak a gerillák, de a paramilitáris alakulatok is profitálnak. Az erőszakos írtó hadjáratokkal nem sikerült csökkenteni a drognövények termesztését, ellenben ezek megfosztják a szegény farmereket az egyetlen megélhetési forrásuktól, ráadásul hozzájárulnak az esőerdők írtásához is. Negyedszer a drogellenes háború az emberi jogok tömeges megsértéséhez vezet. Világszerte minden évben több mint 1000 embert végeznek ki kábítószerrel kapcsolatos bűncselekmények miatt, ezen kívül több mint 300 000 embert tartanak fogva úgynevezett rehabilitációs központokban, ahol rabszolgamunkára kényszerítik őket és rendszeresen kínozzák is. Amióta Rodrigo Duterte-t megválasztották a Fülöp-szigetek elnökévé, több 10 000 embert gyilkoltak le a drogháború nevében. A drogfogyasztás azonban nem csökkent. A drogellenes háború számos országban tömeges bebörtönzésekhez vezet. Az Egyesült Államokban például, ahol a világ lakosságának 5%-a él, tartják fogva a világ börtönnépességének 25%-át. A bebörtönzések aránytalanul súlyosan érintik a különféle kisebbségeket. Az Egyesült Államokban például a drogfogyasztás trendjei ugyanakkorák az afroamerikaiak körében, mégis egy afroamerikai fiatalnak 13-szor nagyobb esélye van börtönbe kerülni, mint fehér társának. Ötször a drogellenes háború aláássa a közegészségügyet, ugyanis rejtőzködésre és kockázatos viselkedésre készteti a drogfogyasztókat. A fekete piacon egyre potensebb és egyre veszélyesebb szerek jelennek meg, ez pedig tömeges mérgezésekhez és túladagolásokhoz vezet. Az Egyesült Államokban például ma már egy fiatal nagyobb eséllyel hal meg drogtúladagolásban, mint autóbalesetben. A szubszaharai Afrikán kívül minden harmadik új HIV-fertőzés a fecskendők és tűk megosztása miatt következik be.
Az ENSZ szerint a szigorú drogpolitikák aláássák a HIV megelőzés hatékonyságát. Sok ember azt hiheti, hogy a drogmentes világ, még ha nem is megvalósítható, egy olyan-olyan szép álom, mint például a világbéke. De nincs igazuk. A világbéke nevében ugyanis nem gyilkolnak és börtönöznek be tömegesen embereket. A világ vezetőinek le kellene szokniuk a büntetéstől való végzetes függőségről. De vajon mik lehetnek a pozitív alternatívák? A következő epizódokban ezeket fogjuk bemutatni. Kövessetek minket a drogreporter.hu oldalon, illetve a Facebook oldalunkon is. Támogassátok munkánkat, hogy ehhez hasonló videókat tudjunk készíteni.